Igaz, hogy a találkozó első percében a Szentesi játékosainak sikerült több pontot gyűjtenie, azonban ez a hazai csapatot nem tántorította el. Az első negyed hatodik percében az olajjátékosai elkezdtek hajrázni, amit a vendégek sem hagytak szó nélkül. Előnyét a Szentes 15-15-ig tudta megőrizni, a mieink 19-17-re fordítottak. A második negyedben érkezett a látogatók válasza. A hetedik percben szerzett előnyüket az olajjátékosai nem tudták behozni. Az első félidő vége 36-39. A találkozó második felében folytatódott a vendégek vezetése. Csak az utolsó egy percben sikerült behozni őket, ekkor 59-58 volt az állás. Minden másodpercet kihasználtak a látogatók, és a harmadik 10 perc végére fordítottak, 59-64 volt az állás. Az izgalmak folytatódtak a találkozó végén is. A hazaiak mindenképp meg akarták fordítani a meccset. Az utolsó negyedet is a vendégek uralták, azonban az utolsó két percben az olajjátékosai átvették a vezetést. A Szentes az akcióra nem tudott reagálni, ami a mieinknek szárnyakat adott, és 85-75-tel pontot tettek a találkozó végére. Nagyon nehezen rázottunk bele. Igazán, hogy gyakoroltuk a játékainkat, csapatosan megvolt. Mondom, nehezen rázottunk bele a mérkőzésbe, aztán felvettük a mérkőzés ritmusát, és hál' Isten sikerült győzni. A végére ki lett számolva, amit nem szerettem volna, amit meg is beszéltünk, hogy jobb lett volna egy nyugodtabb körülmények között lejátszani ezt a mérkőzést. Ami pozitívum nyilván a győzelem, ami negatívum az, hogy rengeteg hibával játszottunk, és megint borzasztó sok volt a dekoncentráltság, mind védekezésben, mind támadásban.